Milyen helyzet, gyerekek? Itt vagyok egy bazi nagy hotelben dolgozok. Lent Marco Islandben. Ja, beesett megint egy csomó munka máros hónapra. Mára már egy gépet kell itt útból imidzseljek. És hónap ugyanitt egy másik hotelben kettő, és még egy másikban kettő, tehát négyet összesen. Ez itt a hátsó udvar a hotelnek. És elindítottam az image-et, se kell várjuk egy fél óra alatt, úgy mondom, együtt a kijövök, szétnézek itt egy kicsit. Milyen fáin fa, eh? Össze van kötözve a drótokkal. Ja, itt már máshova menjünk. Ide is ki lehet ülni. Lent van a medence, úszó medence. És ott van ott az óceán lassat ke. Partra nem tudom, ki lehet-e menni. Na, de tele van hotelekkel ez a hely. A parton. Menjünk le oda is akkor együtt. Hallom a zajokat jönni ki egyes szobából. Elég sekély ez a medence biztos gyermekek miatt. Napozó. Fáj, ilyen izé. Hogy hívják, boardwalk, mindenhol. Kicsit megvált lefelé az eső, be kellett öltözzek, de nem már üssen. Ilyen szép zöld minden itt. Egy zuhany. Koma szedi össze a napágyakot, a nyugágyakot. Úgy néz ki, hazafelé is meg fog kenni az eső. Nincsi. Hotelből direkt ki tudsz ide jönni. Portra. $80 parasailing. Jó. Ja. Zsugfödeles házikók. Nem lássad a kamerám, mert messze van. Kicsi traktókával van. Kubota. Dolgoznak a legények. Ameddig szemállat, lesfél. Itt hotelek vannak mindenfelé. Ebbe dolgozok most hónapot valamelyikbe ott lenne, és utána még egy lenne, még egy másikba. Eagle's Nest az a hotel neve. Eagle az mi is az? Sas. Sas fészkibe dolgozok ma. De fajn, nem? Igen, az itt évezem nagyon ezt csinálni, ezt a számítógépes alvállalkozói munka. Hogy örökké valami új hely, valami új helyre bekerülsz. Ja, van változatosság. Amúgy ma Windows 10-est konvertálok vissza Windows 7-esre. Úgy látszik, sokan leszívták ezt az automata Windows update-et. És itt a kioszk, ilyen kioszkok vannak itt az előszobában, be még megmutatom, csak akkor már nem tudok beszélni, mert ott ugye vannak recepciós, meg minden. De van a hallba két számítógép, amin ugye vendégek tudnak internetezni. És... Ja,
azok fel upgrade-elődtek automatikusan ugye Windows 10-re, és kell konvertálni, USB drive-ot küldtek kis butolok az USB drive-os az image-ettel Windows 7-esre vissza konvertáljuk. És ja, sokan leszívtak ezt, a Microsoft nem szabadott volna így kinyomja mindenkire a Windows 10 upgrade-et. És jön megint a munka. Ja, meg van elég szépen csinálva itt minden, tiszta, meg rendezett. Kíváncsi vagyok, milyen árak lehetnek itt. Szóval egy éjszakára, nem tudom én, $150. De ide szerintem inkább úgy jönnek, hogy egy hétre vagy 10 napra egy kirándulni. De mit tudom én. De cudor az idő, hely! Dörög, és be van borulva mindenhol, esik az eső. A darvok leálltak, nem dolgoznak az emberek sem. Itt volt a nagy hotel teniszpálya került. Na, mindegy, az a lényeg, hogy meg volt a munka csinálva, minden oké. Azért nem fizettek sokat, de bevállaltam. Mennyit dolgoztam itt? 2,5 óra, az út oda-vissza még 2 óra, tehát 4,5-5 óra már, megy 5 óra már. És tudjátok-e, mennyit fizettek ezért? $50. Na, de azért vállaltam be, mert hónapra van 4 darab ebből ugyanitt Markon. Egy helyen $200 csinálok hónap. Úgyhogy végül is összességében nézve kijön. És úgy néz ki, ezektől még lesz majd sok munka, úgyhogy... Ja, bevállalom. És nem volt egyéb munka se, úgy amúgy. Ugye otthon lett volna munka, de... Kérem, mostra tudod, teszítsem a falkolás, átütözzek, ha valik is át tudok szarom belé. Na, úgyhogy néha ilyen is van, néha kevesebbet fizetnek. Néha többet, de mikor nincs más, akkor ezt is bevállalom. Na jó, egyebet nem is mondok most. Átöltözök, felveszem az esőruhát, gumicsizmát, és kenegetném hazafelé, megállok Jamesnél, egy pár dolgot el kell vegyek. Meg itt az 5. videókártya. És még valami cuccokot, kábelt, adaptereket, ilyesmit, amit én adtam kölcsön neki. Két falagot már vezeti ki az internetet, a shedbe teszi ki a gépeket oda. Na, jó van, remélem nagyon nem fog
az idő odaütni hazafelé. Meg kell jajok, nem kell meg jajok sehol. Letem le a ruha, teszem bele a nylon zacskóba. Ez ilyen gyerekek a csöves élet. Na, nem mindegy. Baj az, hogy otthon ma nem hallottam semmit a munka akkor, de next time. Na jó, baj.